Fürkész. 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 Bravo. Fürkész. Szuper! Mondjad! Fürkész. Ez. Szuper! Fürkész! Fürkész! Erez. Fürkész! Fürkész. Hopp! Ez az! Szuper! Bravo. Jaj, de nagyon jó! Jaj, de jó! Bravo. Jaj, de jó! Jaj, de jó! Zuzu! Fürkész! Ez az! Szuper! Nagyon szuper! Nagyon szuper! Jaj, de jó! Hopp! Fürkész! Fürkész! Gyere itt! Zuzu! Fürkész! Nem kéne, de az jobban tetszik, mi? Elbírom képzelni, te! Aj! Nagy fiú! Ah! Azt a 7 centit! Azt a 7 centit! Azt utána! Hozd! Ül! Szuper! Zuzu! Fekszik! Szuper! Szuper! Zuzu! Hozd! Hozzám! Ide hozzám! Felnézd! Szuper! Ügyes, bravo! Szuper! Ja, ide nagyon jó, gyere! Gyere! Ügyes vagy! Nagyon jó! Bravo! Ügyes, Szuper! ügyes vagy, Szuper! ügyes vagy. Húzó, erez. Ó, coach. Elég. Erez. Erez. Ül!